Sziasztok! Jött egy pár hozzászólás a karikázós videóm alá, hogy nem megy nektek a karikázás, nem tudjátok megtanulni, így gondoltam, hozok egy kis segítséget, bár én is mástól tanultam. Na de szóval a karikázás. Először is válszéles terpezbe állunk, majd a derekunkra helyezzük a karikát. Nem szabad nagyon lentre és nagyon föntre, és próbáljátok meg a derekatokra tenni. Ha ez megvan, akkor a karikát horizontálisan fogjuk meg, és először csak azt tanuljuk meg, hogy hogyan kell meglendíteni. Legalább 3-4-szer forduljon körbe a derekatokon úgy, hogy semmilyen mozgást nem végeztek mellé. Mutatom is. Nem csinálok semmit, és a karika szépen 3-4-szer körbe forog a derekamon. Ha ez megvan, akkor utána kétféle mozdulattal tudjátok megtartani a karikát a derekatokon. Van egy előre-hátra, amikor a csípőtöket és a felizmaitokat előre-hátra irányítjátok, vagy pedig az oldalirányú mozgással. Úgyhogy ha feltettük a karikát a derekunkra, horizontálisan tartjuk, nagyot lendítünk, és legkésőbb a harmadik körbeforgásnál be fogunk csatlakozni a mozgásba. Na nézzük! És elindítom, és akkor vagy az oldal, vagy az előre-hátra forgatással tudjuk megtartani a karikát, amire nagyon fontos figyelni, hogy a vállatokat ne húzzátok fel, hanem a könyökötöket húzzátok fel inkább. Remélem segített ez a videó. Sziasztok!